Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeim! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket a Fejér megyei önkormányzat által hirdetett Fejér termék 2020 pályázat eredményhirdetése alkalmából a járványhelyzetre tekintettel szűk körben rendezett díjkiosztó ünnepségünkön, itt a Megyeháza dísztermében. 21 pályázó 25 termékéből választotta ki a Fejér Termékbizottság azt a kettőt, melyet május 14-én két kategóriában, a feldolgozott élelmiszertermék és a kézműves ipari termék kategóriákban díjazott. Ez utóbbi kategóriában nagy örömünkre volt Ercsi érdekelt is. A pályázaton kézműves ipari termék kategóriában agyagból, korongozással, kézitechnikával Ercsiben a Csudacserép fazekas műhelyében készült fazekas termékeivel Fejér termék 2020 elismerésben részesül Halminé Göcs Katalin. Köszönöm szépen. 2011-ben indítottuk el a Fejér termék munkánkat. Fejér termék projektünket, amelynek a lényeg és a jelszava már akkor is hagyomány, érték, minőség, hármasság volt. Ez alapvetően megfogalmazta azon célkitűzéseinket, amelyeket a leendő fejér termékekkel kapcsolatban mi kijelöltünk. Az akkor indítás célja azt nem titkoltan egyrészt a helyi minőségi termékeknek a piacra jutatásának az elősegítése volt, a kis és középvállalkozások segítése, a helyi termelőinknek a segítése és egy olyan kapcsolat egyensúly megtalálása a kereslet és a kínálat között, amely itt a megyénkben meg tud valósulni. Kata, engedd meg, hogy elsőként gratuláljunk. Egy igen magas elismerést vehettél át itt Fejérváron a Megyeházán. Mit jelent ez neked? Köszönöm szépen. Tehát mosolygás, jól érzem magam, örülök neki, hogy ezt értem el, és ilyen termékkel nem gondoltam volna. Tehát amikor elkezdtem, én csak azzal az indulattal kezdtem el, hogy én nagyon szeretném ezt megtanulni, mert nagyon tetszik. De nem gondoltam, hogy elindulok, illetve olyan lökést kapok vásárlóimtól, ami jó érzéssel tölt el, hogy eljutottam idáig. Fontos dolog, hogy mit jelent a termékeidnek ez a lehetőség, mert hogy ez egy lehetőség is egyben, tehát a piacra jutás segíti, hogyha most ezt jól értettük. Így van. Én azt gondolom, hogy eddig is vették a termékeimet, mert funkcionálisan, esztétikailag nagyon sok embernek megfelel, de ez a díj, ez még rakott rajta egyet, nem csak az én lelkemnek, hanem szerintem a tárgyaimnak is adott egy magasabb fokozatot arra, hogy a vásárlóimhoz eljusson. A díjakat eredetileg az első megyekorzó rendezvényen áprilisban adták volna át, a ceremóniát a járványhelyzet miatt tették át a Megyeházára. Reméljük, hogy Halminé Göcs Kata csudacserepeit a többi kitűnő kézműves termék, mint például a most szintén díjazott aszalt gyümölcsös csavargányok mellett mi hamarabb vásári környezetben is láthatjuk majd.